Na sziasztok, üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban. Ez az első videónk, és azért beszélek többes számba, ugyanis itt lesz velem a Nagyi. Szerbusztok, én vagyok a Maja Nagyi, és mellettem ül az én kis PC professzorom, az én 10 éves Levi unokám, drága kincsem. Igen, sziasztok, én Levi vagyok, és akkor a mai videóban elkezdünk mi is videózni. Ez így egy kicsit értelmes volt, értelmetlen volt, mindegy. Szóval ma mi is elkezdünk videózni. Remélem, hogy sokat fogok tudni jönni a Nagyihoz, még a nyári szünetbe is, meg mindig. És hát igen. Most megmutatnám nektek, hogy mivel videózunk mi, hogyha valakit érdekelne. Na, ezt beírjátok, és itt van igazából, nem ezt írjátok be, hanem beírjátok, hogy online képernyő felvevő, és itt lesz az első, hogy Apoversoft ingyenes online képernyő rögzítő, webalapú rögzítéssel gondolom, és itt lesz, hogy rögzítés indítás, elindítjátok, itt ezt fogja nektek itt kiadni alul, és itt lesz egy ilyen, amikor videóztok, akkor az egéren lesz egy ilyen sárga kör, azt nem tudom, hogy miért, de teljesen mindegy. Na, akkor mondjál te is valamit, Nagyi, hogy mik lesznek a csatornán. Hát ez idáig tökéletesen sikerült minden, azért Levikém saját maga rájött arra, hogy ezt hogy kell megoldani, úgyhogy most rajta kezdjük is a mi kis videós felvételünket, beszélgetésünket. Hajrá, Levikém! Igazából először elmondanánk, hogy mik lesznek ezen milyen videók lesznek ezen a csatornán. Amíg nem tudunk egy normálisabb videófelvevőt beszerezni, ez még csak online, és igazából én a Bandicam-mel szeretnék majd videózni, amit igazából csak egy jelszó megtevésével veszem. Van ilyen szó? Megteremtésével. Egy jelszó beírásával meg lehet oldani, ha jól tudom. Ha nem jól tudom, akkor azt légy írjátok le kommentbe, ha nem jól tudom. És akkor el is mondanám, hogy mik lesznek ezen a csatornán. Kérdez-felelek videó, akkor lesz rajta még challenge videó, gameplay, ilyesmik nagyjából. És megpróbálhatom bekapcsolni a facecam-et, nem biztos, hogy sikerülni fog, ugyanis lehet, hogy nem mutatja. De egyébként sziasztok, itt vagyunk, sziasztok. Nektek lehet, hogy nem mutatja, nem tudom, hogy miért, majd erre is rá fogok jönni. Úgyhogy igen. Igazából nem szeretnénk ezt a videót hosszúra csinálni, ugyanis ez az egy bemutatkozó videó. Első videónk igazából. Ahol mi együtt szerepelünk, az én drága kis unokám, meg én a Maja Nagyia. Ez egy ilyen próba videó. Hát igazából lehet, hogy felrakom, mert hogy én már nagyjából tudom, hogy kell gépen felrakni. Én igazából tabletemen is videózok, megmutatom a csatornámnak a nevét. És akkor az egyik ilyet bezárjuk. És akkor megmutatom a csatornámnak a nevét a YouTube-on. Ugyanis én egyedül is videózok. Bocsánat. És itt van például nekem már itt az első videót, már itt kiadja meg ezt is. Bocsánat. De igazából most beírhatom ide, hogy ugye a csatornámnak a régi nevét, most már egyébként Levi YouTube, hát ide még azt írja, hogy Jerry YouTube, de egyébként ezt így oldottam meg. Itt van például ezt például ma raktam fel egy nagyon friss videó, várjatok, hopsz, itt egy kicsit belelógunk. Itt van ez a nagyon friss videó, például ezt most meg is mutatnám, szerintem ezt még a Nagy is látta. Bizony nem. Kíváncsian várom. És akkor most ezt is megmutatom. Van rajta hang, remélem. Még hangos is.
igazából itt. Nagyon ügyes. Most már nagyjából így készen van, itt kezdett elfogyni kifogyni a sárgának és na, itt állítom meg. Most aki, ugye itt a gyönyörű rajzom, ugye köszönöm a figyelmet, sziasztok! És ez a rajz most ugyanitt van a nagyinál. És ezt ma hozta el nekem az én drága kis unokám. És ez ugyanaz, ne higgyétek azt, hogy ez valami másolat, ez teljesen így, ennyire igazi. Ha nem hiszitek el, akkor majd bebizonyítom valahogy. Gyűjtöm az én kis unokám rajzait, nagyon sok Még igazából csak így hogy így ennyi. Subscribe ugye és igen, láthatjátok, hogy a Power Directorral csináltam a videó vágását. És igazából itt az új csatornám, ugye, vagy nem új csatornám, hanem a rendes csatornám. Amit igazából nem frissítettem, csak annyit változtattam, hogy a nevet átírtam, hogy nem Jerry YouTube, hanem Levi YouTube. Úgyhogy, hát igen, itt vagyok, 11 feliratkozóval, kb. Úgy 2 hónapja, 3 hónapja. Ez a név nekem jobban is tetszik. 32 megtekintés 6 órája, 4 like vagy mennyi. Ez igen. Hát igen. Szóval ezt a videót igazából nem szerettük volna hosszúra húzni. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek még további videókat Nagyival. Nyáron. Nyáron, igen, Itt lesz nálam a kis unokám. nyáron aztán lesz minden. Akkor videó dömping lesz. Itt a mikrofon. És igen, akkor videók sorozata fog köszönteni. És akkor hát igazából nem húznánk tovább. Sziasztok! Sziasztok, és örülök, hogy ilyen nagyszerű kis PC professzorom van. Szerbusztok! További jó napot mindenkinek, sziasztok!